Igen, de na. Ide hozom macsát, hogy legyen mit fognod. Nem, fogom, az tök jó, mert tudom fogni a telefont. És az legalább, már megy 1 perce. Szóval, akkor annyira fura. Jó, amíg iszol, akkor addig üdvözöllek téged a csatornámon. A mai napon egy vendég van velünk. Szeretnél bemutatkozni, vendég? Szia, én Rék vagyok, és ugyanezen a néven található a csatornám is. Lent lesz, hogy hívják ezt, leírás? Leírásban. Leírásban lent lesz a csatornánk, és nem tudom, miért subtagunk. Vagy ilyen alacsonyan Beszéltem hangosan. van a hangerő, de jó ez. Ilyen intim lesz ettől. Ugyanis az én csatornámon is csináltunk egy közös videót, amiben a Katalin utcát beszéljük ki elég hosszan. Tehát, Igen, hogy nem baj. azt a felvételt... Megszokhattad már, hogy hosszan beszélek. Azt a felvételt ezelőtt fejeztük be, és hosszú lesz ez a vágási folyamat. Úgy lesz egyébként, hogy a mikrofont azt úgy fogjuk adogatni egymásnak, mert amúgy nagyon rossz a hangja a kamerának. Rékának van egy elképesztően cuki kutyája. Az a neve, hogy Lipsike. Meg fogod egy kicsit addig beszélni. Igen. És tulajdonképpen ez az első megjelenésem másnak a csatornáján, úgyhogy nagyon izgatott vagyok. És Téma be fogja mutatni, hogy mi lesz a mai téma. Na, a mai téma, ahogy megszokhattad, egy rage-elés lesz, nem könyvről, hanem úgy ámulok így az egész könyves világról, amik minket zavarnak, red flag-ek tulajdonképpen. Összegyűjtöttünk én 4, te meg most már 8? Igen. Jó, 8. Biztos, hogy lesznek átfedések, tehát hogy amúgy az ízlésünk az egyezik. Úgyhogy, hogyha... amúgy nem látok el odaig, ne aggódjál. Ja, jó. Tehát ez nem opció. Én felírtam a kis mini füzetembe, meg nem a mini füzetébe, a videós füzetébe, úgyhogy nekem is be kell szereznem egy videós füzetet. Amúgy nagyon lassan telik, mert most már van egy olvasónaplom, és ott vannak a jegyzeteim a könyvekhez, de egyébként meg nem írok jegyzetet a videóimhoz, úgyhogy ez így 5 év alatt ennyi. Tehát De legalább termelt valamit 5 év alatt. Jó? hallod, most már valami 80 videónál tartok. Nagyon jó. A 100-at megünnepeljük valamivel. Úristen, a 100. legyen közös. Jó, nekem szerintem az lesz az 5., vagy a 3. Nem, bocsánat, 6., 7., 8., 10. Úristen, neked a 10. videót, nekem a 100. is közös lesz. Jó, ez nagyon romantikus. Na, de egyébként zárójelbe zárva, ki szeretnék kezdeni a red flag-es sort? Te kezd. Ha hosszan akarsz beszélni, akkor nyugodtan kiveheted a kezemből. Jó. Akkor kezdjem? Kezd el. Te csatornád. Jó. Oké. Az első a macsaszünet lesz közben, mert imádjuk a macsát, mert white girl-ök vagyunk, és basic white girl-ök. Én szeretek basic white girl-nek lenni, úgyhogy mindegy. Mi zavar egy könyvben? Na, az első, az biztos, hogy hallottad már, hogyha láttad az eddigi összes könyves videómban, az a betűtípus. Engem kifejezetten zavar a könyvmoly képzőnek a betűtípusa. Engem zavar az, hogyha újnyi vastag távolságok vannak a sorok között, és ilyen nagyon fura betűtípussal íródnak a könyvek. Például a Szívtelen vadász is zavart, mert az egy olyan, mint hogy a félkövér lenne, és így ordít a szöveg az arcomba. Amúgy zseniális könyv, tehát olvasd el, de ettől függetlenül olyan, mintha ordítan az arcomba, és így azt akarná, hogy olvas. Szóval én betűtípus. Képes vagyok nem elolvasni a könyvet, mert zavar a betűtípus. Tényleg? Igen. Úristen. Mielőtt bemegyek a boltba, megnézem a könyvet, nem tetszik a betűtípus, nem olvasom el. Bármi hozzáfűzni való. Köszönjük szépen! Amúgy szerintem az, hogy zavar a betűtípus, ez nagyon valid dolog. Bár én imádom a könyvmolyképző betűtípus, tehát, hogy szerintem a könyvmolyképzős könyveket annyira gyorsan lehet miattuk olvasni. A Dream válogatásnak szar, egy darab szar a betűtípusát, nem szeretem. De amúgy így, tehát, hogy ennyire durván nem befolyásolja az olvasásomat. Mondjuk, amúgy, mit tudom én mondjuk, hogyha megveszek egy könyvet, és nem, jó, ez itt. Megveszek egy könyvet, és így bele tudok lapozni a boltban, és látom, hogy nem tetszik a betűtípus, attól még megveszem, mert érdekel a könyv. Tehát, hogy neked ez indok arra, hogy ne vegyél meg egy könyvet? Igen.
Mi? Egyetlen egy kivétel van az Agave kiadó, és szerelmes vagyok az Agave kiadóba igazából. Tehát én nem tudom, hogy azok milyen háttérmunkával rendelkeznek, de fantasztikus. Tehát innen is puszi mindenkinek a buksiára, meg a pocakjára, tehát fantasztikus. Szóval engem nagyon zavar a betűtípus. Kezdjük az ilyen lájtosakkal. Szóval, ha neked betűtípus, akkor ez ilyen, most nagyon pont erről beszéltem a témával, hogy most kicsit tömegembernek fogom érezni, mert nagyon sok mindenkitől hallom. De engem tudod, mi zavar? Engem az elfestés. Tehát, hogyha... Egyetértek. De tudod mi? És tehát, hogy az is, hogy most vettem néhány ilyen special edition könyvet, amiben van elfestés, de ilyen nagyon extrás. És ott megértem. De például I'm sorry. Ne bántsad, légy szíves. De Ez a könyv gyönyörű, de borzalmas az elfestése. de tudod mit? Ez még nem rossz. Ez mi? Amúgy fogalmam sincs, csikok. De ez mi? És tudod mi? Mi a problémám, hogy egy könyv most már 8000 forintnál kezdődik. Tehát, hogy ott kezdődik, hogy nem veszek már így első kézből könyvet, csak mit tudom én, különleges alkalmakkor, mert nem éri meg. De hogy így ráraknak egy eleve csúnya elfestést, megdobja az árat, és így annyira nem értem a koncepciót, és főleg az, hogy nekem az miért rakunk puha táblás könyvekre elfestést? A kemény federesen még oké, de megint az, hogy nem kell mindegyik könyvre elfestés, és az a helyzet, hogy ha a könyvmolyképző csinálja ezt állandóan, rosszul vagyok tőle, hogy kiadják a könyvnek elfestett kiadását is, meg sima kiadását is, az elfestett semmivel nem néz ki jobban, nyilván drágább. A lényeg az, hogy ha én bemegyek egy könyvesboltba, és az egyetlen elérhető opció a könyvből elfestett, akkor nem veszem meg. 100%-ig egyetértek. Vannak olyan könyvek, amikből csak elfestés érhető el. Nem. Erre van a könyvtár. Iratkozzatok be a könyvtárba. Úristen, Szóval ezzel átcsatolunk a következő pontomra. Na. Tehát, hogy én szerintem hatalmas lesz fel egy emberben, hogyha nem jár könyvtárba. És bevezetem, mert szerintem van különbség aközött, hogy mondjuk nincs lehetősége könyvtárba járni, mert nincs a közelében, vagy ha van, akkor mondjuk egy olyan községben vagy faluban él, ahol mondjuk van könyvtár, de mondjuk kicsi a választék. Teljesen valid. Megértem. De hogyha ott van a közeledben egy nagy könyvtár, ha a Szabó Ervin mellett laksz, egyrészt lennék a helyedben, másrészt, akkor milyen indok, mi választ el attól, hogy felfedez ezt a csodálatos világot? Tehát, hogy a könyvtár a világ legjobb helye. Annyira, tehát minden elérhető, gyakorlatilag ingyen, vagy pár ezer forintért. Hallottam már olyat, hogy azért nem jár könyvtárban, mert hogy zavarja, hogy így más olvasta a könyvet, és ilyen használt, és ilyen... A könyvnek az a lényege, hogy használd. Ezt a mai napig vallom, hogy tök mindegy, hogy nem tudom, leöntött kávéval, vagy mi. Az a lényeg az, hogy elolvastad. És a sarkok azért olyan szépek, hogyha meg vannak így gyűrűzve, mert látszik, hogy olvastad. És egy könyvnek az a lényege, hogy használd. Egyrészt. Másrészt visszacsatolva az elfestés és kiakadunk a könyvek árán. Így a mai világban, ne haragudj, lehet, hogy nem vagy velünk egyidős, de egyetemistaként ki a francnak van pénze erre? Tehát, hogyha én minden könyvet megvennék, amit el akarok valaha olvasni, egyrészt nincs ennyi pénzem, és 2 nincs ennyi pénzem. Tehát, És a harmadik, nincs ennyi pénzem. És a harmadik, nincs ennyi pénzem. És ráadásul, mi van, ha olyan könyvet akarok olvasni, ami nem tudom, hogy tetszeni fog-e? Miért venném meg, amikor el tudom olvasni a könyvtárból ingyen, és akkor majd én kitalálom, hogy kell-e fizikailag, vagy nem. Úgyhogy emberek, járjatok könyvtárba, tessék beiratkozni, ha esetleg nincs a közeletekben könyvtár, és Budapest környékén raktok, akkor Szabó Ervin tessék beiratkozni, van csomó fészekkönyvtár, de hogyha nem Budapest környékén laktok, és esetleg nincsen lehetőségetek, akkor ha olvastok angolul, akkor rengeteg oldal található, ahol Feketén le tudod szedni a könyveket.
Hallod, erről is írtam, erről a red hatalmas flagról is. red flag nála, de attól függetlenül az Ocean PDF-et ajánlom, mert Azt akartam mondani, hogy léteznek dolgok, hogyha előfizetsz, akkor le tudod szedni, mert szerintem nagy red flag, hogyha kalózkodsz könyveket. Szerintem én mindent hajlandó vagyok kalózkodni, csak könyveket nem. Tehát, hogy nekem azért van problémám kifejezetten a könyvekkel, mert nem vagyok álszent értelemszerűen, én is szedtem le már mondjuk filmeket, meg sorozatokat, de úgy érzem, hogy a filmeknek és a sorozatoknak az elérhetősége az kevésbé egyszerű, mint a könyveknek, mert mondjuk filmet felraknak Netflixre, akkor azt gyakorlatilag legálisan csak Netflixről tudod beszerezni. Értelemszerűen nem mindenkinek van Netflix előfizetése, és most egy filmért nem fizetsz elő, vagy mit tudom én, mondjuk HBO Max-re van előfizetésed, nyilván nem fogsz egy film miatt Netflix előfizetni, eleve miért adjuk ezeknek a nagy vállalatoknak a pénzünket? Good for you, kalózkod le. De a könyveknél azt érzem, hogy annyiféle helyről tudod beszerezni. Tök olcsón. Tehát, hogy rengeteg használt könyves hely van. Léteznek e-könyvek, amik... Ha magyar e-könyvekről van, akkor aláírom, hogy ott valamit ráraktak az áfára, vagy én nem értek hozzá, de az drágák, a magyar e-könyvek. De ismét, ha olvasol angolul, nagyon olcsón be lehet őket szerezni, léteznek hangos könyvek, nagyon olcsón be lehet őket szerezni, vannak előfizetések, amikor gyakorlatilag egy hatalmas könyvtárhoz hozzájutsz, és ezek sok esetben havi egy könyv áráért. Tehát, hogy nem tudom. És megint nem arról beszélek, hogyha semmilyen más módja nincs, hogy hozzáférj. Mert értelemszerűen, hogyha a sivatag közepén élsz, és nincsen hozzáférésed semmihez, és csak a kalózkodás által tudsz könyvet letölteni, akkor így azt mondom, hogy yes, mert inkább olvas, mint hogy ne olvas, de hogy... drasztikus példa. Hát most, jó, de most érted, nem tudom, de hogyha van lehetőséged, meg van pénzed is, Akkor támogass ezeket az oldalakat, hogy fel tudjanak maradni. akkor miért ne? Tehát, hogy nem tudom. Ez lehet csak én vagyok, de egyrészt az első gondolatom, hogy megnézem a könyvtárban. Amúgy igen, ez mindig jó. Nekem az első gondolatom. Meg hogyha valamit nem akarok fizikailag, mert az is tökre valid, akkor megveszem el könyvbe, és megint nem mint hogyha nagyon támogatni akarnám az Amazont, mert az Amazon egy szarhely. Újabb red flag, aki csak Amazonon vesz könyveket, I'm sorry. De szóval nem azt mondom, hogy az Amazon egy jó hely, de amúgy rohadt olcsón tudsz könyveket ott venni. Rohadt olcsón. Valid. És akkor hogy egy Amazon egy szarhely, és nyilvánvalóan abból a profitból el fog venni, de már azzal többet támogatod a szerzőt, mint hogyha lekalózkodod. Úgyhogy én ezért nem támogatom a kalózkodást. Következő red flag, ami így sztori szempontjából érinti a könyveket, vagy bármilyen karakterábrázolásból érinti a könyveket, az az, hogyha egy karakternek van egy bizonyos mozdulata, és ezt 2 mondatonként megismétli. Erre tökéletes példa a Twisted sorozatból az Alex, vagy valamelyik 3 toxikusból valamelyik. Tudod, a Risen nem toxikus, a második részt nagyon szerettem. Az Alex az első részben volt. Gyűlöltem azt a faszit. A kékben volt. Igen, fúj. Na, hát ő állandóan hidegen nézett. Ennyi. Vagy morog. Nekem nem morogja, nem vagy kutya. Tehát, valamikor kifejezetten vagy morog, vagy sötéten néz, és ezek kifejezett férfi karakterek is, valamiért minden ilyen fantasy könyvben megjelennek ezek a motívumok. Akkor ehhez lehet, amikor birtokolni. Bro, nem vagyok egy tárgy, amit lehet birtokolni, csak az enyém vagy. És akkor... Kontroll-V a személyiségünk. Tehát akkor miért szólsz máshoz, mert csak az enyém vagy, meg így nem. Tehát, hogy nem. Tehát, hogy tényleg nem vagyok egy kis porcelánba, meg amúgy ezt írtam csak, hogy amikor egy karakternek egy mozdulata folyamatos. Erre egy gyönyörű példát tudok mondani. A Bábmester, az a Rezedaréka könyv. Uh-huh. Na, elolvastam Rezedarékától a Bábmestert, könyvtárba vettem ki. Ott a
ott egy tulajdonság volt állandóan kiemelve, ami borzasztóan zavart, az a főkarakternek a gonosz, a Merzennek húsos a szája. Tehát ember, Nekem is én húsos a szó. értem, de ez 2 mondaton kell le volt írva. Azt hiszem Szivrielnek hívják a főszereplőt, és a Szivriel mindig azt mondja, Merzen húsos szája. Merzen húsos szája, ott volt. Tehát gyöngyözött rajta az izzadság, még ilyenek van. Mondom, én egyszer is elég volt elmondani, hogy Merzennek húsos a szája. Tehát hogy ki vagyok ezektől, amikor ezek a cselekvések 2 mondatonként megismétlődnek. Te jössz, reflektálj erre valamit. Amúgy én nem érted, hogy nekem annyira nem szokott feltűnni. Vagy nekem nincs ennyire konkrét könyv, ahol emlékszem, hogy ki hogy morgott, meg kinek volt húsos a szája, ennyiszer megemlítve. De amúgy én erre a birtoklásra nagyon rá tudok kapcsolódni, mert én azt írtam fel, hogy így a rossz fiú karakter. Nem. És egyébként én sosem szerettem a rossz fiúkat, de igazából ebből nem csináltam nagy ügyet, viszont így, ahogy így felszabadultam az internetre, kifejezetten TikTokra és Instagramon is, egyébként főleg TikTokon vannak ezek az ilyen bad boy iránt rajongás kifejező személyek, és nekem mindig is problémám volt ezzel, és sose értettem, hogy miért vonzó az, hogy valaki látványosan megaláz. Mert nekem... Igen, köcsög veled. Tehát nekem sokszor ez a problémám, hogy ilyen hidegnek, meg szexinek akar tűnni, de valójában így kb. Megalázza, meg leszólja a női főszereplőt. És minden esetben valami hatalmas trauma. Igen, amivel próbálják palástolni ezeket a tulajdonságokat, és ez egy idő után már nem kifogás, hogy te így viselkedsz. Erre is tudok példát mondani. Hozd a példáidat. A Penelope Douglasnak van egy olyan című könyve, egy Punk 57. Nekem szeretem Penelope Douglas, meg tök jó könyveket ír. Credence, nem tudom, hogy kiejteni, bizonyosság, az tök jó volt. Meg azt imádtam, azt a könyvet. A Credence. Igen, nagyon szerettem. Úristen, zseniális volt szerintem. Meg amiben a nagybácsival és az unokatesóival jön össze. ez nem idevaló ez a téma. Ez egy könyv, ez pont idevaló. Meg van még egy könyv, ami... Birthday Girl, imádom. Arról Azt jókat is hallottam. Fantasztikus ez a könyv. De a Punk 57, ez a fajta birtoklásról szól, ott nyilvánosan megalázzák egymást, de amúgy a csaj is a csávót, és a csávó is a csajt. És amikor még megvolt a TikTok profilom, akkor kiakadtam 3 percen keresztül rage-eltem a vonaton, mert nem volt senki a fülkében. Hogy elolvastam ezt a Punk 57 című könyvet, és ez mennyire egy rakat a kaki volt. És nem hiszem el, hogy valakinek ez, biztos van, akinek vonzó ez a fajta megalázás. Ezt nem értem, hogy miért szexi. Meg amikor valaki nonchalant, torkon rugom, tehát komoly. Tehát nekem, tehát, ha érdeklődsz irántam, akkor egyszerűen mutassad ki, nem ez a... Aha. Öcsém fogalmazta meg, hogy aki ezt kitalálta, elássa élve. Tehát komolyan, aki kitalálta ezt a szót egyébként, hogy nonchalant, meg ezek a típusú emberek így... Igen. Szóval tényleg Ctrl-C, Ctrl-V a személyiségünk, és ezért nem véletlenül nem olvasok most már fantasy könyveket. Meg egyébként nekem az a... Most visszamenni a rossz fiúkhoz, a nonchalantot én se bírom. Tehát, és főleg a nonchalant az még akkor egész okés lehet, hogyha van egy férfi szemszög. Igen. Bár egyébként jó. miért rakunk férfi szemszöget a romantikusban? Én nagyon szeretem a férfi szemszöget. Imádom. Én nem szeretem. Tudod, miért nem szeretem? Mert az összes a 20. oldaltól meg akarja baszni. Amúgy kajak, ezt És sípom így- ezt. És így... Szóval tehát, hogy pont úristen, nem tudom, hogy ki csinálta a videót. A lényeg az, hogy egy nagyon érdekes videót láttam arról, hogy a rossz fiú karakterek azért nem működnek a videókészítőjének, meg egyébként nekem sem, mert valójában nincsen igazi hibájuk, mert fél a szerző valódi, nem kedvelhető szürke karaktereket csinálni, mert akkor így nem tudom, Emberi ilyen lesz. kontroversiál. Hogy mondj, nem tudom, hogy fordítják lesz magyarra. Nem tudom. De értem, hogy mit mondasz. Igen, tehát, hogy ilyen drámába keveredik. Tehát valójában mindegyikük köcsögül viselkedik, de elvileg nem rossz emberek, mert csak a traumájuk. És szerintem
sokkal érdekesebb lenne egy valóban idézőesen rossz fiút nézni, egy rossz embert, aki valahogy mégis szerelmes lesz, és lehet megváltozik ennek hatására. Nem azt mondom, hogy mondjuk ezt a csávot, mit tudom én, kedvelni fogom, vagy ő lesz a book boyfriendem, de hogy szerintem érdekesebb lenne így romantikus történet kapcsán, hogyha így, nem tudom, esetleg így egy karakterépítést, egy karaktert felépítünk, tehát hogy nehogy személyisége legyen neki. Amúgy a Gideon ez olyan, amit most olvasom a Szívtelen vadászban, a Gideon ez olyan, akit az elején gyűlölsz, mert nincs egy darab jó tulajdonsága sem, de nem véletlenül vannak amúgy szemszögök belőle is, meg az ő szemszögéből is a történet, és amúgy ő a végére változik nagyon sokat, és ez nagyon tetszik, hogy szerethető. De neki is van egy traumája, ami miatt úgy de a Rúnak is van traumája, tehát ez a könyv, ez az a típusú könyv, amire nem tud Anthony kinek a pártján állja. Jó, még a Szívtelen vadászról nem mondok véleményt, mert nem olvastam. De nagyon jó Na hát akkor... egyet. Mit mondjak? Én mondjak, vagy te mondjál? Már most levisszük a hangsúlyt. Jó, és akkor ez volt a második, vagy harmadik, nem tudom, valamennyi Sokadik, na most már... A következő az nagyon semleges, szerintem te is egyetértesz, hogyha tényleg nagyon szeretsz olvasni, azok a tipikus kétdimenziós karakterek, akiknek semmi személyiségük nincsen, és ezt vissza tudom vezetni arra, hogy nekik van egy kifejezett mozgásuk, és ennyi a személyiségük. És idő után már elképesztően unalmas róluk olvasni. De most már nem futok bele ilyenbe, mert nem olvasok fantazit, vagy hogy nagyon keveset, és most csak a fikciókat szeretem, főleg Szabó Magdát. Szóval például a fantasy könyvekben nagyon sok ilyen van. Falra mászok ezektől a karakterektől. Ctrl-C, Ctrl-V. Tehát ha már író vagy, és belefektetsz energiát, hogy megírd a karaktered, nem igaz, hogy nem tudsz egy személyiséget kölcsönözni neki. De komolyan. Persze. De most példát, a Twisted sorozat. Tehát azokból a Twisted Games-en kívül egyiknek sincsen személyisége. Az Alexnek annyi a személyisége, hogy hideg. Az Avának annyi a személyisége, hogy ő a napsütés Alex életében. De így, tesó, nem. Bro, nem. Nem. És én amikor olvastam azt a könyvet, azt hittem, hogy felgyújtom. De a harmadik, a Jude meg nem Jude-nak hívják, bocsánat, Jude a Kegyetlen hercegben van. A Jules meg a mit tudom én kicsoda, egyik rosszabb, mint a másik. Úgyhogy most hallgatom a véleményedet. Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. De egyébként amúgy azt érzem, hogy így nekem nagyon sokáig a fantasy volt így a fő zsánerem, de így mostanában egyre több fikciót kezdtek el olvasni, mert hogy annyival mélyebben lehet megismerni ott az embereket, meg a szereplőket, meg így a minden, meg az is nagyon tetszik, hogy valahogy a fikcióban így mernek nem kedvelhető karaktereket. Ez majd egy pontom lesz, igen. Jó, akkor mindjárt rátérünk. De hogy így mernek nem kedvelhető karakterekről, meg mindenféle emberről, és így nem tudom. Persze a fantasyban nagyon fán meg minden, hogy más világokat megismersz, de szerintem így lehet megöregettünk. De ezen én is gondolkodtam, hogy most már a fantasy az én fejemben az ilyen tínédzserkor, imádtam a fantazit, amikor tínédzser voltam, nem mint hogyha most idős lennék, de akkor faltam a fantazikat. De most már inkább a fikció, vagy ami életrajzi, vagy ami emberekről szól. Igen, ugyanez. Csak az emberek hibáznak, és annyira jól esik olvasni, hogy az emberek hibáznak. Mondjuk azt nem mondom, hogy kinőttem volna a fantaziból, mert konkrétan... Én se, csak már nem olvasok sokat. Igen. Hát kevesebbet. Kevesebbet. De én is azt érzem, hogy persze tényleg tök izgalmas mondjuk sárkányokról olvasni, de hogy nem tudom, így a fikció mindig rádöbbent arra, hogy úristen, mennyire érdekesek az emberek, meg most nem akarok ilyen nagyon ilyen Pinterest idézetnek hangzani, de így rádöbbent arra, hogy így annyira szép a világ. Szóval, hogy mindig olvasom a fikciót, és rádöbbennek, hogy úristen, mennyire különbözőek vagyunk, de közben tehát, hogy mégis tudunk azonosulni. Szóval most a Katalin utcáról vettünk fel pont egy videót, igen. És ott volt egy szereplő, az Irén, akinek megvoltak a hibái, ilyen tökéletlen volt, és mégis mindketten tök más szempontból, de annyira tudtunk vele azonosulni, és szerintem ez annyira szép, hogy így megírta, mit tudom én, Szabó Magda azt a könyvet
fogalmam sincs, 40 éve, és mi itt vagyunk 40 évvel később, elolvassuk, és tök más szinten tudunk kapcsolódni vele, mert egy ember írta, és így emberi gondolatok, meg érzések vannak benne. Tehát aktuális. Ez a tipikus könyv, ami mindig aktuális lesz. Igen. Mint a állatfarm. Úristen. Az egy nagyon jó Az könyv. minden nap Az egy nagyon-nagyon jó könyv. Olvasd el. 1984-et is. Az is nagyon jó könyv. Tudod, mit kifejtem az Instalábot? Szóval... Ez micsoda? Az Instaláb, amikor így első látásra szerelem. Ja, jó, oké. De egyébként nekem az első... nem azt mondom, hogy bajom van az első látásra vonzódással, mert értelemszerűen ez egy nagyon is létező dolog. Csak mindig azt érzem, vagy nem mindig, de sok esetben azt érzem, hogyha van egy romantikus szál a könyvben, akkor így sok esetben annyira elviszi a történetet, a fizikai vonzódás, és ez engem azért zavar, mert hogy nem érdekes olvasni. Uncsi. Tehát, hogy, és megint visszacsatolva a fikcióhoz, hogy engem az érdekel, hogy ezeknek a két különböző embernek a személyisége hogyan különbözik, és hogyan egyezik meg annyira, hogy egy hosszú távú kapcsolatban együtt tudjanak élni. És nekem ahhoz szükséges, hogy egyáltalán tudjam, hogy kik ezek a szereplők. Tehát, hogy utálom, amikor úgy kezdődik az könyv, hogy egy éjszakás kaland, meg ilyenek. Mert fizikailag vonzottok egymásra, és utána megy a szenvedés 200 oldalon keresztül, de még én se ismerlek téged. És az esetek, tehát, hogy én nagyon szeretném szeretni a romantikus könyveket, de az eseteknek úgy a 90%-ában azt érzem, hogy nem hiszem el, hogy ti szerelmesek vagytok el egymásba. Tehát nem tudod elhitetni velem, szerző, hogy kedves szerző, hogy ezek a karakterek valóban szerelmesek egymásba, és így, ha én nem tudom elhinni, mint olvasó, akkor igazából a romantikus könyvnek mi az értelme? Ez Ctrl-C, Ctrl-V. Mert az előbb egy gondolat a fejemben, hogy mi az, amit még hozzá tudok csatolni ehhez, de elfelejtettem. Ja, igen, amikor romantikus könyvről van szó, vagy például fantasyról, és amikor egy olvasónak az első kérdése, hogy van benne erotikus jelenet. Nincs. Ja, akkor nem olvasom el. Pedig biztos, hogy vannak olyan romantikus könyvek, amik olyan csodaszépek, hogy nem kell bele erotika. Még nem olvastam ilyet, mert alapvetően nem szeretem a romantikus könyveket, ebből azokból is kifolyólag. De hogy nem kell feltétlen bele erotika, hogy élvezhető legyen egy romantikus könyv. Te nem szereted a romantikus, erotikus könyveket? Hát annyira nem. Nem állnak közel hozzám. Próbálkozom, jó? De nem. Egyébként nekem alapvetően nincsen problémám az erotikus jelenetekkel. A problémám az, hogyha túl sok van benne, mert unalmas lesz. Igen, túl sok az igen. Nekem sincs probléma az erotikus jelenetekkel, csak amikor tele van a könyv, vagy mondjuk erről szól, az már annyira nem. Igen. Szóval nem tudsz... De nem vagyunk ilyen szűzmáriák, tehát nehogy azt gondolj, csak egy idő után már tényleg unalmas, amikor a 20. ilyen könyvet olvasod, és amúgy tudod, hogy mi lesz a vége. A Pergamerre hány szavak csatornának van egy videója erről, hogy mi az, ami zavarja az erotikus könyvekben. Fantasztikus, mert az összessel egyet tudok érteni. Szóval azt is lehet. Leírás? Az a neve? Leírásba. Leteszem a leírásba azt a videót, rohadt jó, úgyhogy ezt nézzétek meg. Nagyon jó. Ja. Úgyhogy azok mi vagyunk egyébként oda, csak kivetülve. Fantasztikus. Amúgy igen, nekem is ott voltak ott dolgok, amivel egyetértettem, és tényleg az, hogy így... Ez instant vonzódás, ez oké, valid dolog, csak... De nem azt mondom, hogy tényleg, de nem arra akarok kiakadni, hogy nem valid érzés, csak akkor meg bejön az a probléma, hogy ha instant vonzódtok egymásnak, akkor miért nem tudtok 400 oldalon keresztül kommunikálni erről a vonzódásról? Ja, igen, a kommunikáció az egy alapvető emberi hiányosság ebben mindig is az volt. De mondjuk ez a való életben is, szóval lehet realisztikus akar lenni. Nem. De egy romantikus könyv együtt ne legyen realisztikus, jó? Szeretnék elrugaszkodni. Akkor ez volt az x-edik red flag. Tehát, amikor egy karakter vagy történés emberi, nem boldog, akkor azért kritizálják az olvasók. Ez akkor tűnt fel. Mi az? Ez egy nagyon jó gondolat.
Ez velem még sose fogalmazódott meg. A legelőször akkor tűnt fel, amikor a Karavált elkezdtem olvasni, nem olvastam végig, és abban van a főszereplő nő, fogalmam sincs, hogy hívják, de ő azért hoz bizonyos döntéseket, hogy a hugát megvédje az apjától, és ez az embereknek nem tetszett. És akkor valaki elmagyarázta olyan, hogy de ember ezért lesz emberi, mert a hugát védi, szóval, hogy így bró, nem egy álszent angyal, tehát az hugáért ölni is képes lett volna. És amikor olvastam a Mágháború RF Kuang szponzorált videó, de itt szerelmesek abban. Minden videó. Egyébként minden videó, tehát egy top number van a kedvenc írónőm. De hogy a Mágháborúban van a főszereplő karakter a Jean, vagy Rén angolul, vagy Jean, ez lett a magyar neve. Mindegy. Komoly. Igen. Jézusom. Na ő egy olyan karakter, aki nem szerethető, de annyira emberi, hogy az hihetetlen, és sokan ezért nem szerették a Mágháborút, mert hogy nem egy földre szállt angyal a Jean. Mondom, ember, ez a könyv, a Mágháború, az a rasszizmustól, a félelemtől, a diktatúrán át, mindenről, szexizmusról, minden van benne, és ezért egy rohadt jó triológia. És amikor ezért kritizálják az olvasók, hogy mert nem szerethető a karakter, ez annyira idegesít, hogy olvass már a sorok között, és ezért van megírva, hogy ne legyen szerethető. Mert az emberek hoznak olyan döntéseket, ami nem szerethető, de az emberek nagyon sokan nem vállalnak felelősséget a döntéseik után. Ez is én is még tanulom, de igyekszem, de ez borzalmas, és akkor ezután kritizálod a könyvet. Ne, tudod mit? Kinyisd a szádat inkább, jó? Tehát, hogy kérlek, ezt ne csináld, amikor egy ilyen könyvről van szó, ami nem mondjuk happy ending, vagy ilyesmi. Tehát, szóval ez egy hatalmas red flag, ezt utálom. Szóval ezért nem szoktam olyan értékeléseket olvasni. Te jössz. Amúgy én sem szoktam értékeléseket olvasni. Az teljesen más videós értékeléseket, viszont rohadt sokat nézek. Nem tudom, hogy azért, mert hogy én is videózok el. Szerintem azért, mert te is ezt csinálod. Hát, igen. tudsz belőle tanulni, vagy bármilyet látni. Egyébként igen. Amúgy szerintem egyetértek veled, de szerintem tud valid lenni, hogy nem mindig akarsz ilyen... Tehát néha az embernek nincsen kedve nem kedvelhető karakterről. Ez valid. De közben meg az is benne van, hogyha mondjuk te egy olyan karakterről akarsz olvasni, akivel tudsz azonosulni, de nem akarsz így a lelkes sötét részére és a saját hibáidra reflektálni, hanem mondjuk pozitív dolgok miatt akarsz azonosulni egy karakterre. Mit tudom én, mondjuk könyvmoly a karakter, és akkor tudsz vele azonosulni, mert te is az vagy, hogyha ezt a csatornát nézed. Csak akkor nem értem, hogy mondjuk miért a Mágháborút választod olvasmányodnak. Tehát ha tudod magadról, hogy téged ez zavar, vagy a jelenlegi lelkiállapotodban te nem állsz kész arra, hogy rossz emberekről olvassa, hogy rossz döntést hoznak mellesleg egy háborús helyzetben, akkor az durva azt mondani, hogy akkor ne olvasd el a könyvet? Szerintem nem. Ha nem akarsz ilyen sztorit olvasni, akkor nem neked való, mert akkor utána kritizálni fogod, és nem érted meg a lényegét. És ez tök valid. Szóval, ha olyan érzelmi állapotban vagy, hogy nem akarsz egy könyvet olvasni, akkor kérlek, ne olvasd el, mert akkor kritizálni fogod. És nem azért, akkor valószínűleg nem téged célozott meg a közönség. De bocsánat, az író. Igen, de amúgy az nem azt jelenti, hogy mondjuk egy Mágháborút ne lehetne kritizálni. Nem, lehet kritizálni, abszolút, csak jó időben kell megtaláljon a könyv. Mondjuk az a könyv nem tud jó időben megtalálni, tehát, hogy ne haragudj, engem szétszedett 26 000 darabra. De fantasztikus, olvasd el, kérlek, könyörögve kérlek, hogy olvasd le Mágháborút. Egyszer majd te is elolvasod. Majd egyszer. Ja. Így, nekem ez volt az utolsó. Igen. Úristen, nekem még nagyon sok van. Oké. Ivószünet, ne haragudj. Ivószünet. Egy dologról akartam hogy igazából így beszélgetés közben ugrott be, mert a téma megemlítette, hogy milyen szép Harry Potter kiadásaim vannak. És tényleg nagyon szép Harry Potter kiadásaim vannak, imádom és őket. aki szereti a Harry Pottert, meg J.K. Rowlingot, viszlát. De tudod mit? Ez a problémám, hogy red flag, nem az a red flag, ha szereted a Harry Pottert, mert én is szeretem a Harry Pottert. A red flag, hogyha csak azért, mert szereted a Harry Pottert, nem tudsz kritikusan gondolkodni J.K. Rowlingról, és az ő tetteiről. Ez egy jó gondolat. Mert hogy a probléma úristen, olyan hülye emberek vannak az interneten. Szóval most bocsánat, igaz, nem akartam lehülyézni senkit. Elnézést. Videónézője nem az.
Igen, terméket néz. ennyi, kérlek, legyél vók. Szóval a problémám az, nagyon sok problémám van. A lényeg az, hogy ha nem, tehát, hogy mit tudom én mondjuk, hogy egy halott szerzőről van szó, és mondjuk nagyon rossz dolgokat csinált, akkor gyakorlatilag szerintem tök mindegy, hogy támogatod-e a munkásságát, vagy nem, mert halott, és nem csinál belőle bevételt. A J.K. Rowling-gal az a probléma, hogy még nagyon is élő, eszméletlenül homofób, transzfób, mindenfób véleménye van, amit abba csomagol, hogy nők, hogy a nők a legjobbak, és hogy a feminizmus nevében, amit ő képvisel, szerintem nem a feminizmushoz tartozik. És a probléma az, hogy J.K. Rowling aktívan támogat olyan szervezeteket, akik az LMBTQ meg queer emberek ellen vannak, tehát pénzzel. Tehát, hogy azzal, hogy te megvásárolod az ő könyveit, azzal, hogy te elmész a Harry Potter stúdióba, azzal, hogy te megnézed az új HBO Max sorozatot, te azzal gyakorlatilag megtömöd a zsebét, hogy utána olyan ügyeket támogasson, amivel így, hát remélem, hogy így az emberek többsége amúgy nem ért egyet. És szerintem nem tudom, olyan biztos vagyok benne, hogy nehéz elvonatkoztatni. Persze. Mert a Harry Potter nagyon sok mindenkinek nagyon fontos. És nem mondom azt, hogy nekem nem kellett egy kis idő, amíg így úgymond tehát, hogy amíg el tudtam fogadni, hogy oké, van itt egy ember, aki egy olyan dolgot alkotott, ami nagyon meghatározó volt az életemben, de nem azt jelenti, hogy szóval anélkül is tudom szeretni a Harry Pottert, hogy pénzzel támogassam ezt a nőt. Tehát egyrészt, ha el szeretnéd olvasni, mert még nem olvastad, újraolvasni, nem kell megvenni a könyvet, könyvtár. Használtam, megveszed. Bár amúgy használtan, igen, ez a legjobb. A J.K. Rowlingot kalózkodjátok le. Esküszöm nektek, az egyet, hogy szerintem a kalózkodás, akkor tényleg erről nem beszéltem a kalózkodós részben, pedig szerintem ez egy jó szempont lehet, hogyha mit tudom én, mondjuk érdekel valakinek a könyve, de mondjuk nem erőszaktevő, ami sok férfi író esetében előbukkan, akkor kalózkod le a könyveit. Ki a franc akarja őt támogatni? Hogy szemet húny felette, hogy kalózkodsz. Igen, de akkor... Tehát, hogy nem tudom. És nem azt mondom, hogy nem tudom. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy ne legyél izgatott mondjuk az új sorozat miatt, de azt is le lehet kalózkodni. Nem kell az HBO-nak a pénzedet, meg J.K. Rowlingnak a pénzedet adni. Szóval igen, nekem csak ez a problémám, hogy így, hogy az emberek sok esetben úgy tesznek, mint hogyha ők elfogadóak lennének és támogatóak, csak amikor valóban fontos lenne, hogy megmutasd ezt a támogatást, ergo ne pénzelj olyan embert, aki pénzel olyan szervezeteket, akik ártanak azoknak az embereknek, akik te elvileg támogatsz, akkor elfelejtik ezt a elfogadásukat, és így ott vannak, hogy hát de Harry Potter szerintem red flag nektek, én red flagnek tekintem azokat az embereket, akik nem használnak könyvjelzőt. Igazából én vagyok a szemében red flag, mert én behajtom a könyvnek a sarkát. A lényeg az, hogy egyébként hogy hívják ez? Kutyafülezés magyarul? Szamárfül. Kutyafül. Dogír. Szóval szamárfül. Szóval amúgy nagyon sokáig utáltam a szamárfülezést, most már így túllendültem rajta, mert én is úgy vagyok vele, hogy nem kell a könyvnek tökéletes állapotban lenni, használjuk. De a könyvjelző, tehát, hogy... Elég zsepi is jó. De nem, de annyi... Tehát, hogy... Egy papírfeszni is jó könyvjelzőnek. De annyi gyönyörű könyvjelző... Tehát, hogy mondjuk én könyvjelzőgyűjtő vagyok, tehát nagyjából 100 darab van. Tehát, hogy értelemszerűen... Nekem is. De hogy így, érted, miért? Van egy erre kitalált tárgy, ami erre a funkcióra alkalmas, és nem csak egy random összerágott papírfecni, ami értem, hogy betölti a funkcióját, de olyan random csúnya. Tehát, hogy emögött a red flag mögött, meg emögött a dolog mögött amúgy nincsen semmi mélyebb gondolat, csak hogy idegesít. Most van könyvjelzőm. Most megmutatom. Úristen, annyira szép.
most a könyvjelzőim általában jegyek szoktak lenni. Bro, ez mi? Girl, oké, nekem van 5 darab könyv. Ez az összes, kérsz egyet? Hát, hogyha adsz. Várjál, ez az összes könyvjelzőm, a felvétel után választom. Ja, egyébként az ember, akit OV-nak olvas, Olvasd el. Hívnak. 5 csillag, Az emberek imádom. itt óvének hívnak. Ó, basszus. Oké. Ez mi? Ez a könyv. Szépművészeti Múzeum kiállítás volt. Jó, ezt engedélyezem. Ezt engedélyezem, mert szépművészeti múzeum. Mert múzeum. 24. Járjatok múzeumba is. Amúgy ugyanaz A lényeg az, hogy nekem ez a könyvjelző gyűjteményem, és nálam úgy néz ki egy olvasás, hogy ebből a 450 millió könyvjelzőből kiválasztom azt, ami témájában vagy színében leginkább illik a könyvhöz. Uram, atyám. Szóval lehet, hogy ez már így a... Fanatizmus egy Igen. után. Lehet, ez már átbillen De nem a biztos. másik irányba. Majd a könyvhéten majd veszek könyvjelzőt. Igen, de közben meg, tehát érted, elég egy szép könyvjelző, és az összes könyvhez fel tudod használni, és annyira szépen néz ki, és otthon tudsz csinálni, tehát, hogy nekem Jaj, nem, nekem is van. vannak ilyen, nem tudom, csomó Pinteresten 450 millió dolog létezik, cicás. Ezt én csináltam nagyjából 10 évesen egy táborban. De ezért megvan. Nyilván megvan, nem dobok ki könyvjelzőt. Na, hát ez amikor átesel a ló túloldalára, én meg amikor De még nem nem. szálltam fel a lóra. De figyelj, de egyébként, oké, itt van olyan, amit mondjuk direkt így vettem, mint könyvjelző, de itt, mit tudom én, van egy könyvjelzőm, amit harmadikos koromba kaptam a tanítónénitől, aki nálunk gyakorlatozott, meg a könyvtárostól kaptam, mert hát elment a suli könyvtárosunk, és hát értelemszerűen az iskola könyvtárban is visszajáró vendég voltam, és kaptam tőle névre szóló könyvjelzőt, nézd. Úristen, de cuki. Olvas szorgalmasan minden nap. És itt van a nevem, és hát szerintem ezt nagyjából harmadikba kaptam. Jó, hát ezt én is megtartottam volna. Tehát... És igen, és így nem tudom, ennek olyan sok emléket hordoz, meg amit barátok csináltak, meg volt, amit vettem, mert csak szép, vagy ahhoz a könyvhöz illik. Ja, igen, az, amikor adnak a könyvhez könyvjelzőt, az jó, azt csinálják a kiadók, mert akkor Ugye? legalább nem kell. Mit hoztam neked? A Csalánis Csontban is van könyvjelző. Nézd, itt ilyen is van random. Tök durva. Ez a könyvfesztivál. Vagy ez a könyvmaképzőt csináltam, amikor reklámozta ezt a Special Edition cucc-musztriukat, de sose használom ezeket, mert miért van ebből 3? Na, ez mondjuk az van itt, hogy lehet ezeket át kéne válogatni, nem biztos. válogatni, mert valamiből van duplikáció, meg ilyenek. De a lényeg az, hogy szerintem sokkal jobban néz ki, hogyha egy ilyet használsz, bármelyiket ezek közül, mintha nem a Szépművészeti Múzeumjairól beszélek, hanem mintha egy random buszbérletet. Voltak a könyves redflagek, amiket így összeszedtünk neked. Ha bármi redflag van, ami téged nagyon zavar, az ilyen nagyon általánosokon kívül, az ilyen kétdimenziós karakterábrázolás, meg ilyen ugyanolyan férfi karakterek, vagy bármi ilyesmi, akkor ezt nagyon szívesen várjuk a komment szekcióban, és akkor jöhet a kínos mutatásod. Érted, felvetheti velem újra az outrót, nehogy a kamera megbolonduljon. De azért na mindegy, még egyszer. Iratkozz fel, meg ilyen sablonszövegek, ezeket sose szoktam elmondani. Amúgy én is mostanában kezdtem el, mert elvileg az emberek elfelejtenek feliratkozni, és hogyha emlékezteted őket, akkor nagyobb eséllyel iratkoznak fel. Nem tudom, hogy ez ilyen... Nem tudom, hogy ebben van-e valid. Nem tudom, hogy van-e valami, információ. most már én is elmondom. Jó, hát akkor Iratkozzatok fel. nagyon ilyen igazi youtuberek, booktuberek vagyunk. Yes. Örülök, hogy itt voltál velem ebben a videóban, meg örülök, hogy itt voltál Rekkával ebben a videóban. Én is örülök. Ha van kedved, akkor hallgass egy ilyen szép könyvtakat, mint amit én csináltam. Amúgy tök egyszerű, úgyhogy csinálj, most promóztam saját magamat. Már hogy aki milyen tud ügyes vagyok. horgolni. Én nem Hát, tudok horgolni. Tök könnyű megtanulni horgolni, úgyhogy ez Majd egyszer nem szempont. megtanítasz. Úgyhogy örülök, hogy itt voltál velünk, és akkor kínos köszönés. Szius! Hello! Hello!